Sziasztok, a Szerencsevadász vagyok, és most a kalózok kincse sorsét családnak fogok nekiesni. 1000 forintos sima kalózok kincse, 2000 forintos kalózok kincse plusz, és 3000 forintos kalózok kincse extra, vagyis 6000 forint értékben kaparok sorsjegyeket. Nem kevés pénz, 3 sorsjegyért főleg. És 0.38, 0.45, illetve 0.16 a sorszámunk. A nyerési esélyek 1 a 2,74-hez a legdrágábban, aztán 1 a 2,84-hez, és a legolcsóbban pedig 1 a 3,11-hez. Kezdjünk is az 1000 forintos változattal. Hát, ha sikerül rögtön nyerni valamit az első játékon a térképen, ezeket a szimbólumokat kéne kihozni, a főnyermény 50 millió forint, és hogyha ad nekünk egy teljes fákját, akkor ez meg is lehet. B4. Hát ez a távcsőhöz tartozik. E3. Ez a kardnak a nyele. F2. Ez a fákja nyele. E4. A kard halad szépen tovább. A4-es. Az egy hullámos, semmire se jó. Béla 6, a távcsőnek a vége is megvan, hát akkor a közepét szeretnénk kérni. Elemér 6-os, a karthegye is megvan. Hát, hogyha jönne egy E5, akkor az 1 milliót érne. A5, az 5-ös megvan, csak az a baj, hogy az egy A-s és az hullám. B1, az is hullám lesz sajnos. Ugye a B5-ös is jól fizetne, az 100 000 forintot hozna a konyhára. F3, fákja megy tovább. F6 szintén a fákjához tartozik, és C2. Hullám, nem jött ki semmi telibe. Nézzük, hogy lesz-e 3 egyforma szimbólum egy sorban. Krumpli pucoló, kalap és kalap. 2 az nem elég, 3 egyforma kell, papagáj, pipa és ágyú, aztán pedig jön egy kalóz, még egy kalóz, na jön-e még egy kalóz, gyere kalóz, jött a kalóz, rögtön nyerő sorsjegy, yes. Aztán sziget szóbetűi, hiánytalanul, az E az jó, az E az jó, az O az már kevésbé, X, R, S, hát ez nem sziget. Viszont van még olyan lehetőségünk, hogy találjunk 3 egyforma összeget. 50 ezer, 10 ezer, és 20 ezer. 20 ezer, 4 ezer, és 50 ezer, és mennyit nyertünk? 1000-est alapnyereménnyel kezdünk, de jó az, jobb mint a semmi. P betű villan, nyerő sorsjegy. Hát reméljük a többi is az lesz. Ott is van egy P betű. Jöhet a plusz változat. Hát egy kicsit van kiegészítve ez a sorsjegy. Az első játék az tök ugyanaz, a második játék az hasonló, csak kisebb. Aztán itt egy kis plusz rajta, meg itt, ezek meg ugyanazok, mint az ezresem. Na de nézzük ezt a térképet. E3. Hát a távcső egy kis alkatrésze, F2, bomba. F5, az meg egy nagy büdös hullám. C2, kard. D-es 4-es, fákja. C3, ismét kard. B1, hullám. Elemér 2, E1 az jó lenne, de E4-et ad. Az nem jó, az hullám. C5. Na jó, C4 is jó lenne. D5. És D3. Hát megint nem jött ki teljes szimbólumunk. Megyünk tovább. Korona. Korona. Hoppá. Már csak egy kell. Gyere korona. Korona, korona. Krumpli pucoló. Kalóz. Kalóz? Na, az előbb az jött. Gyere kalóz, te szakál! Nem jön. Gyöngy. Hát most az nem jött. Akkor lesz-e a mi zsákmányunk nagyobb, mint a kalózoké valamelyik sorban?
54, 58, neki nagyobb, 62, 67, 61, 63, nem nyertünk, sziget szóbetűi, e az jó, az y meg rögtön nem, s, i, r, o, az nem sziget, a három azonos összeg, 15 000, kétszer 15 000, jön a harmadjára is, jaj, 100 000, 40 000, na, 100 000-ből is kettő van, 100 000, vagy 15 000, ha, 40 000, mindegyikből kettő. Akkor nézzük azt, hogy lesz-e hal, vagy nyerő számokkal való egyezés. 12, 24 és 11. 26-os nem jó. 16-osunk sincs. Gyere 24. 14, az nem jó. 20. 30. És 12, 12, yes, nyeri a sors egy. Van egyezés. Nézzük, hogy lesz-e kagylónk. Ha egyet találunk 5000, ha kettőt, akkor 10, ha nullát, akkor 0. Ez csizma, cápa és polip. Viszont nyeri a sors egy. Egy K betű meg is mutatja ott a nyereményünket, hogy nem alapnyereményünk van. 2000-es sors egy 3000-et hoz. K betűk tartoznak hozzá, és kifejezetten örülök neki. Ott is van, nem is kellett sokáig keresni. Yes, yes, van már is 4000 forintunk, ugye a 6-ból. Vagyis, hogyha az kalózok kincse extra nyerő lesz, akkor pluszos lesz a kaparás. Ó, legyél már nyerő. Ez ilyen nagyba kinyitható dolog. És hát ez is hasonlít az előzőekre, de itt is egy kis plusz van benne. Például ez, ahol háromazonos számot kell keresni, illetve ez, ahol, mint a pénzmátrixba, számegyezés kell is azoknak az egyezőeknek a meccés pontjában lévő összeg a miénk. Na, de itt is a térképpel fogunk kezdeni. Dénes, hármas. Kard, nyíl. Béla, kettő. Bomba! A4-es. A4. Szerintem ez a távcső. Béla 5, az nem lesz semmire se jó, az hullám. Elemér, 3-as, hullám. Dénes, 6-os. Ez a karthoz tartozik, fixen. C3, hullám. Na hát akkor azt is tudjuk, hogy biztos, hogy itt az F mezőben van a fákja. D4, ohó. Alakul a kard. E2. Hullám. C6. Hullám. F2. Na, fogadjunk fákja alkatrész lesz bizonyám. És egy A3-as. Hát az nem jött ki nekünk túl jól. Megint nincsen szimbólumunk. De se baj, lehet máshol is nyerni. Na itt van egy érdekesség a sors, ugye, hogy földgömbbe találunk 3 millió forintos vásárlási utalványt kapunk, vagy számegyezés 30, 21 és 17, 26, na gyere 21, ott a 21, yes, nyerő sors, egy pluszos kaparás, és még nem tudjuk, hogy mennyi a nyereményünk, de nagyon örülök, hogy itt már nyerő 16, az mellé, 20, azt hittem jön a 30-as is, 12 és 13, szóval 21, mi szerencsés dolog ez, 3-ból 3 nyerő sorsjegy, és ki tudja, hogy mennyi lesz a vége, sziget, jön a sziget, a Z az jó, a G az jó, a C az annyira nem, S, U és T, 3-azonos összeg, 15 millió, szép nagy szám, 40 000, 4 000, 15 000, hát így nehéz lesz 3 egyformát találni, 3 000 és még egy 15 000-es van,
De lehetne három egyforma a szimbólumunk egysorban. Korona, kalap és lakat. Gyöngy, pipa és gyöngy. Kettő nem elég. Papagáj, ágyú és krumplipucoló. Megyünk a három egyforma számra. 8, 2, 5-ös és 4-es, 1-es és 2-es. Nem lett három egyformán. A pénzmátrixos dolognak nézzünk utána. A 48, az 50, a 47 és a 45 az, amit keresünk. 46. Van 45-ösünk, meg 47-ösünk, az belőtt a kettő közé. 42. 40, 50-ösünk van. És 49. Hát az is belőtt a kettő közé, mert 50 és 48 is van. Nem kell néznünk átlókat, sajnos. Jobb lett volna, ha kéne. A következő játékon pedig lesz a nagyobb számunk, mint az ellenfélnek. 53, 58, 55, 61, 57, 60. 67! Na, ez egy szép nagy szám. 68. Megbírt minket előzni. 63. És 66. Akkor nézzük, hogy lesz-e kagylónk. Na hát itt egy kagyló 10 000-et ér, 2 30 000-et, 3 pedig 50 000-et. És akkor van nekünk itt egy vasmacska, egy békabéla és egy polip. Sajnos nem jött a kagyló, viszont nyerő a sorsjegy. 21, egyezik a 21-jel, ami nagyszerű dolog. Mekkora összeg van aláírva? Na majd most megtudjuk. És ez... ez sem alapnyeremény! 4000 forint! Yes! Hú, hát egész jó kis végeredményünk lett. Akárhogy számolom, pluszban vagyunk. Yes, yes, yes! Szeretem a pluszos kaparásokat. Ritka jó dolog. Sajnos ritka. Nem csak jó dolog, hanem ritka is. H betű tartozik ez a szép nyereményhez. Jó, mondjuk 3000-esen 4000-et nyerni, ha azt nézzük, nem olyan sok. De így, hogy mind a három sors egy nyerő, ott a másik, ha? Így azért ez jó, nagyon jó esőérzés. Szóval, ott is volt nyerünk, itt is volt nyerünk. Jaj, de szépek. Meg itt is volt nyerünk. Húha, ez 8000 forint, 6000-ből. Én meg vagyok vele teljes mértékben elégedve, de azért jobb jöhet. És kívánom, hogy ti is nyerjetek ennél nagyobbakat is, igazi nagy nyereményeket, és szurkoljatok továbbiakban is nekem. Iratkozzatok fel, azzal nagyon sokat tudtok nekem segíteni. Legyen szerencsénk, sziasztok!